Hajrá, Dani! Igen, Dani! A fejedet még mindig! Nem, semmi, nagyon jó. Pont oda, nem? Most nem. Várj, figyelmeztették a Danit megint erős, durva. Ja, azaz, Dani! Fönn a kéz, fönn a kéz! Fönn a kéz! Dani, fönn a kéz! Azaz, nagyon ügyes vagy, okosan! Azaz, Dani! Azaz, lebontod! Ott van, okosan! Vissza a kéz! Vissza a kéz fejelő, Dani! Jó, nagyon jó! Azaz, meged, fönn a kéz! Fönn a kéz! Egyenes rugás! Azaz, ott van megint! Azaz! Nem. Nem, mindjárt kiderül. Igen? Nem, most fog, várj. Egy. Döntetlen. Dani, nagyon jó voltál! Korrekt. Egyespártól felkészül Bújdosó Nikolett és Nagyonna Réka. Egyespártnak készül a két kislány Bújdosó Nikolett és Nagyonna Réka. Ott a lába, Dani? Nem, az a baj, ez nem jó. Nem magadba ráncs! Hülyeség. Mit csinál? Lábra kell menni, lábra. Ott a lábra, csip! Ott a láb. Az. Ott van, Dani! Így tovább, Dani! 2 pont, Dani! Ott van, Dani! Így tovább, Dani! Ez az! Most azzal a vízzel! Ott a lába, a sarka, lábcsöpré! Dani, ugye? Megvan! Jó volt, Dani! Épp, Dani! Dani, így tovább! Így vele! Okosan! Ez az. Nem, Dani, 4-1-el. 4-1, tehát most a Dani vezet, és most kezdődik Nem. 4-1. Már lehet a Danié. Épp volt, Dani! Dani, okosan! Egyet nyerjen meg egy meccset is. Nem akarna húzani, ne gyerekek! Ez az! Dani! Azaz! Súlypont alacsonyan! Azaz! Szép, Dani! Úgy, azaz, ott lesz, Dani! Ott lesz! Dani, viszont most! Hiddá! Lökdá! Holdá! Azaz, Dani! Azaz! Szép, Dani! Azt Visszaszorítod, Dani! Nagyon okosan! Nem fogod össze a kezét! Azaz! És tartod! Emeld meg a fejét! Emeled a fejét! Lábadat vedd ki! Vedd ki a lábadat! Tartod! Dani, a fejére! Ott van! Szép volt neki! Dani! És megvett a előbb azt láthatod, hogy most a nagyobb zöldevet csak mondom. Igen, az, akit mondtam, tudod, már végén már dühöngött a gyerek. Igen, nem lehet. Megvan, Dani! Megvan! Megvan, Dani! Várjál, mert most majd izé van, lehet, hogy ezt is kihozzák döntetlenre, vagy mit tudom én mi, vagy odaadják a srácnak, vagy... Nem. Dani, végig nem. Nagyon jó voltál, Dani. Nem lehet, hát fölül volt végig. Úgy, Dani, azaz, úgy. Választáson következik Pálinkás Ernő és Horváth Károly. Igen, szerintem jó. Igen, döntetlen, még egy menet. Ilyen a Zsolt és Köszönj János.
Nem baj, Dani, tiéd lesz. Dani! Még egy menet. Juti, nem neked. Az igazságtalan. Jó, földharc, Dani. Ott van, megint a tiéd lesz. Csak, Dani, ne emeld fel a térdedet, vigyázzál, jó? Tiéd a földharc! Azaz, lerántod a fejét! 60! Mögé mész! Mögé mész! Menj, próbálj meg mögé menni, Dani! Nem! Olyat, mit csinálja? Megcsinálod! Dani! Megcsinálod! Mögé kéne menni. Csinálja! Azt megfogod és ne tekered a fejét, Dani! Azaz! Nem baj, előbb van, fönn volt annyi. Nem baj, semmi gond! Maradjál már! Gyere, Dani, gyere ki belőle! Fordulj le! Fordítsd át! Jobbra fordítod! Jobbra fordítod! Igen, kurva meccsnek van. Semmi. Odaadják neki, nem baj. Gratulálok! Jó volt.